Sáros-Ötéből. Akkor itt most megyünk. Megyünk egy kicsit, és utána jön egy nagy ereszkedő, és akkor ott majd elmondom az instrukciókat. Kicsit megnyomjuk most, hogy szóljon. Mész vagy? Megyek, gyere hát. Ha elférsz. Öregekkel lehet beszélgetni. Maguknak sem megy. Nézd meg! Az tényleg nincs itt. Jó, majd jön. De abszolút nincs itt. Hát ez sem szabad. Nem mindegy, Hát egyenes az út. Mindegy, legalább mi érezzük jól magunk. Mit vesz? Látod? Hogy fekete? Vagy is világos? Nem, világos. És? De izét vesz? Jót vesz? Jó. Na, itt azért csinálnék rólatok egy képet, mert szép a háttér. Most maradhat rajtunk a ruha, vagy ez a buli is olyan, ahol le kell vetkőzni? Hát ez az a buli is rajtunk. Zoli, akkor megint te vagy az első. Hallod? Te élvezted a bulit. Rá 20 perc olyan kb.